Anyád nem tudja mi ez. Remélem, hogy ez így. Ez Oroszország! Nagyon jó lenne oda menni. Moszkvába! Maffiához. Melyik szinten? Na, aztán befogjátok. A sárgára? Na ez mi? Szervusz csapák. Nem ismerem ezt. Ez Kanada! Kértek alkoholmentes házi béliszt? Kanadában akkora vízesés van. Én csináltam. Nem, én egy alkoholmentes kávét. Mi meg tudod mondani? Jó, de előbb kóstoltad az alkoholmentes béliszt. De nem akarja. Tegnap reggeltől Lila, este a lila az, 9-ig sütött. a lila az Algéria. Na ne, Szabi. Fogom, zsubi-zsub. Évi alkoholmentes béliszt? Nem. Na nézd meg, ezért csináltam le. Na, akkor megkóstolom. Na, bökérrel, még hova Minden két menjünk? kezemmel, meg anyakezével Bökérrel. Oda? Szalonszokor is? Az is. Ez megint Kanada. Csak nehogy oda költözzél egyszer. Ez egy alkohol. Mert akkor jó messze Hát leszel. ő tudják. Azért. Igen. Szabi, kiforgatja még így a földön? De hát az biztos, hogy alkoholmentes. A lolka meg a bolka. Alumaroma az Ha is. nem, Tudod, hol vannak a sivatagok, ahol ők meg? jön, visszhoz kocsival. Alumaroma az is. Megmutassam? Alumaromából. Ha megtalálja anya. Itt van Afrikában, itt vannak a nagy Csabinak. sivatagok, ott utaznak a teveháton. Lehet, hogy a tiéd? Ez neked jön? Ne, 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 ne. Nem állsz rá, Neki bontsuk kell ki. csomagolni. Fordítsuk meg. Így nézd. Ki kell csomagolni. Na tépd. Meg itt Húha. is, Szabi, itt is be tudsz Na mi lehet ebben? Azaz. Na tépjél Na, nyugodtan. mi lehet Csomagold ebben? ki. Hú, mi lesz ez? Hú, ez valami nagyon nagy dolog. Azaz. Úgy, most meg innen erre. Adjad. Azaz. Na csomagold ki. Mi? Ez mi? Nem, hát olyan. tényleg? Na, Honnan tudod, hogy autópálya? itt van a mi hátulján. Várj egy kicsit, Szabi, pillanatra. Gyere innen bontsad, innen. Jó, innen bontsad. Gyere ide. Úgy, onnan könnyebb lesz. Na tépjél. Úgy, na fordítsd meg a dobot, hagyd nézzük. Tudom. Mutasd már! Azt a... Hát ez nagyon komoly lehet. Ki is bontsuk? Szabika, még van ott valami neked. Keresd csak meg. Ott van még egy pici csomag, oda néz. De ne menjél rá a dobozra, nehogy összetörjön. És nekem akarjon. Nézd csak. Na, az a tiéd. Ez is a tiéd. Nézd csak, Szabi. Ez is. Ezt megnézed, meg ezt. Bonts ki mindegyiket, Gyurikán. Most akarom. Ez a Emi. Az a tiéd. Az is a Hát többi tiéd. is a tiéd lenne, ha kibontod. Azok nem kellenek neked, mert az is a tiéd. Azt nem kell nekem. Nem baj, majd Azért én Oké, akkor az az enyém. azt elviszük akkor majd a Levinek. kibonthatom neked? Ez a... Igen, kibontjuk. De azért segítesz egy kicsit, nem? Ez a... Az a tiéd, mindjárt kinyitjuk, jó? Fájok hozzá. Mindjárt, jó? Nézd, ezt meg anyának. Oda nézd. Jó, köszönöm. Azt mondta Csabi, hogy ezt megyünk, hogy Jó. ne is hol vagy. És akkor tudsz Jó. gyakorolni akkor. Na, kibontjuk az Kibontjuk az autópályát. autópályát, jó? Hát persze! Hát csak nem gondolod, bazd meg. Na. Mi van? Csabi. Már Vettem. Fizetned kell. Nekem biztos nem. így nem De van beszélünk. ragasztva? Csabinak mindjárt Tündi rácsap a szájára. Az a Igen. kést. Itt van. Mind a kettőt? Várjál, ne nyúljon oda, Aha, mert nem csak az el kell alsó. vágni a ragasztót. Köszi. Ez a két pici autó megy majd az autópályán. Így. Azt hiszem. Igen, ez a távirányító. Fú, látod, kaptál egy új pályát. De ezt nem teszed tönkre.
Már azt Igen, tudom. Biztos vagyok benne. Ebbe biztos kell majd elem, apa. Apa, azt nézd majd meg. Adtad? Milyen elem kell? Mi? A könyvet? Ajándékát? Ezt neked adom. Csabi. Apa, ezt Igen. neked adom. Ezt nekem adod? Ó, de aranyos vagy, köszönöm szépen. Én a kis autót választom. Nézd már, Szabi, ez milyen irányító lesz. Ezt így Apád kell nem majd volt nyomni. ebben, Mint egy nem puskát. Már csak azért, mert csak az Évi kapott. Évi. Úgyhogy azon osztozatokat itt. Köszönöm Elszakadt szépen. boldog névnapot. Köszönöm szépen. Ja, te Kerítés. Apróság. Kerítés, igen. Azért Csabi Nézd, is- anya is kapott valamit, Csabitól azt pedig is azt kapott. mondtad, köszönöm. Azt mondtad, anya nem kap semmit. Mögé És látod mégis, persze. Megnézhetem. Na figyelj. Oda néz. Rá van írva anya neve. Na, hogy hívják anyát? Igen. Köszönöm szépen. Látod, mégiscsak kapott anya valamit. Hát, az Ati meg eldöntheti, hogy vár a névnapjáig, vagy kéri most. Nem, én beletném. Na, Jó, hívják várjál. beleg, Ati. Ja, nézd, Össze kell tényleg szerelni, kapsz. Hívják beleg. Meg kéne keresned. Na, nem segítetek Az ott összerakni? meleg. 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 Szabi, Meleg. figyeld apát. Meleg. Apa meg keresi az ajándékát. Az elég meleg, de arra egy kicsit hűl. Meleg. Meleg. Ott Akkor elég itt van a fám valami. meleg. Elég meleg. Elég meleg. Ez a tűndi ötlete volt. Elég meleg. 100%. Elég meleg. Ürjen. Ott melegszik. Ott már forró is. Nem volt nehéz. Oda néz, apa megtalálta az ajándékát. Mik teremnek ezek a fák? Tudod, itt kaptam egy nagy kolbászt. Ez egy nagy kolbász, nem? De Segítesz kinyitni? egy Na gyere, gyere. tépjed le a papírt, hogy a segítség nyitni a fának. Ó, ma, oda néz, apa is egy szép törölközőt kapott. És apának is rajta van a neve. Mi a apának a neve? Strasser apa. Majdnem jó. Mindig ezt mondja. Attila, várjál, Köszönöm Szabikám. szépen, Szabikám. Meg kéne nézni a rajzot, hogy van. Köszönöm, Tündi. Strasser apa! Köszönöm, A hátulján, a doboz hátulján van. A töködnének. Egy pénzi, azt vedd már föl. Mindjárt, Nem Szabikám. mozgott meg a ti. Bizony, Évi. Láttam. Jó, Köszönöm csak ki szépen. kellett bontani, mert és most figyelj. Szétszakadt a rohadt zacskó. Anya mindjárt megnézi. Összehajtok. Jó, nem? Azt Na apa most kinyitja, figyelj. jó? Most figyelj, mert most ugrik a majom a vízbe. Nem volt színválasztás. Ivi, arrébb vidd, mert a kutya vagy a macskák Gyere, igényel. arrébb egy kicsit. Sajnáljuk, hogy tetszik vagy nem tetszik a színe, de csak egy színben volt, egy darabból. Ja, nekem tetszik. Na, akkor Jó, jó. apa, nem akarsz egy kicsit segíteni? Nem, a tündiek ajándéka. Igen. Jó, Hajrá. szépen köszönöm. Nézd, csak itt vannak a kis autók, Szabika. Azt mondja, kell F. Ez egy Ja, az F sportautó. azon, amin a panel van, az az F. Ez az F. Kis autó. Majd elemek kellenek, centra elemek, Bubi. Tudod, mit az ősz? Akkor van 2 darab A. Én nem vettem. Ja, akkor Évi. De milyen ellen kell bele? Ceruza. Akkor az lesz. De rengeteg kell vele. Mennyi? 8. 8 darab. Úristen. Jó. De nem, ezek nem gurulhatnak a földön, mert Már akkor akkor nem nem rakja megy. össze. Nem? Nem. Léana. Mert a földön nem tudnak gurulni azok, jó? Szabi? 4. Azt mondta, hogy én mennek. De ez De van két tartósom. Senki persze. És Kipróbálnak itt. Egy van még itt. Maxi távirányítóból ki kell venni, azt nem viszik el az elemet, majd Már vesznek. távirányítós kell, mert Na akkor várjál, Nem. Szabi, itt van a... Kell most 2 darab C. Azok az Majd vesznek egyenesek. bele, nem a két. Nem. Ez egy egyenes
is kell ide. Akkor Itt egy még egy egyenes. Köszönöm. És előtt 1000 forintért 4 darab. Tepékola. Tepék. Azaz, tessék. Várjál, most majd megint kanyar kell. Tessék, adottam kanaj. Jó, Hogy lesz a szívjátok? Ja, most. Kanaj kell, annak a konszok kell. ilyen voltam. nem megy rá. Valami ilyesmi, na megvan. Itt ez a Akkor biztos valami hátsó ütője. Na várjál. Teljesen. 2 kanyart adjál, egy kanyar megvan, de adjál még egy kanyar. Én nem szívtam, és most ő is. Én nem szívom a elektromos, de ő szívja. Dohányzol, Évi? Hát Attival, Jó, de jó. Jaj, hát nem tudom, ez így jó lesz. A kis sajtó. Várjál, a C után itt is jön egy A, erre. Ellen. Nem, még ne rakd rá, mocikám. Kis türelem, jó? És utána azt mondja, na ide kell egy D. Kell, most hol tartok? Itt. Melyik a Kell D? egy D, ami ilyen fura hullámos. Itt van. Tessék, fura hullám. Azaz, ide kell egy D, azt mondja. Ide. Neked 2. Jó, nehéz összetenni. Kék. Neked adom ezt a Igen, nagyon szépen A köszönöm. D után De az a megint egy tiéd. A. Utána megint egy A kell. Kotyika. Majd felvarázom, ezt megmondom. Még egy hullámot kell. Menj már bele! Aki ezt kitalálta. Tessék, itt egy még egy. Nem, ilyen nem, most Ez egy kell. olyan kell anyának, igen. Aztán megint és egy aztán ilyen? egy ilyen kell, nem? Nem. De, hát látom, itt De tartok, olyan és itt van. jön egy... És majd valahova kell egy emelkedőt is csinálni. Aha. De van benne, láttam. Közök egy Most három. kell. Ez itt lesz majd az emelkedő. Hozzá. Merry Christmas. Na már megnyomtam mikor a kávét. Kell egy egyenes. Vissza, Lévi. Aha, most iszok egyet. Akkor majd Lévinek is egyet. Jó van. És ide kell majd az emelkedő. Majd mindjárt. Már itt van az egyenes anya kezében. Csak nem mindenhol passzol valahogy nekem. Majd a Hati összejönne. Vagy a Szabi. Ez se tudom, nem ahogy. A C után megint A, erre. Hú, Szabi, mindjárt kész van. Nagyon türelmes voltál. Anyának már veri a Láttad ezt, víz. Csabi? És hova kell tenni valami? Mindjárt, Szabikám, nem Milyen tudok emelkedő egyszerre. lesz? Mindjárt meg, hát hogy itt át tudjon majd menni. Ezt meg kell emelni. Mindjárt, itt benne van a csomagban. Ja. Már ismerem. Nem mindegy, hogy rakod. Igen, azt Nem, ne nem, rakd bele, Szabi. mert nem mindegy. Apa, hogy tanította A neked? Hogy rugós kell részhez beletenni? melyik megy? Nem a pöcök, pont ez a lényeg, nem a pöcök megy a rugóhoz, látod, a pöcök itt van. Következő. A pöcök, nem a pöcökhöz, így. A sima megy a rugóra, azzal nyomod be. Úgy. Na, abban van az emelkedő bubi. Hát, szerinted miért nyitom ki szívem? Megint nem jó Anya mutatás. csörög. Következő. Nem tudom, hol a telefonod? Sebembe. Csak hallom. Korlátok nem kellenek, csak Hát az ez egy emelkedő. nagyon profi autópálya, Szabi. Ez sokkal jobb, mint ami neked volt. El akarsz menni? Nem, mindegy. Menjél. Na, már fáj a lábam. Mindjárt vele tesszük, jó? Halló? Valamiért nem megy Apa, olyan picit könnyen. várjál, mert mindjárt el is romlik. Majd Ati összenyomja. Jó.
Jó, egy picit várjál, légy szíves. Vigyázz, vigyázz. És hova kell tenni ezeket a... Ide, valahova ide. Tessék a Valahova? Hát azt nem